Éremesővel zárta a magyar csapata a szegedi kajakkenu világbajnokság utolsó napját. 2 arany, 3 ezüst és 2 bronzérem, ez a magyar válogatott mai mérlege. Bodonyi Dóra elsőként ért célba 5000 méteren, a kajak 4-es pedig 500 méteren lett újra világbajnok. A csapathajó sikere 4 olimpiai kvótát hozott Magyarországnak. Mutatjuk a döntő utolsó 250 méterét. Azt írja ki a kivetítő, hogy 300 másodperces előnnyel a magyarok vezetnek, és most már ez a 300 egy kicsivel több is lett az utolsó 200-nál. Nézzük, hogy sikerül-e megőrizni az első helyet. Óriási dolog lenne, hogyha meg lenne újra az aranyérem, és zsinórban meg lenne már a 8. győzelem is, és erre egyre inkább van esély. Az új-zélandiak elszálltak, itt most már csak és kizárólag a fehér oroszok lehetnek képesek arra, hogy megelőzzék a magyar 4-est, de ne előzzék meg a magyar 4-est. Nagyon-nagyon jól mozognak együtt a lányok, Bodonyi Medvecki, Csipes és Gazsó is. Gazsó húzza most elől a többieket, és úgy tűnik, hogy sikerül be is jönni a magyar hajónak az első helyre, és ez egy rendkívül fontos győzelem lesz. Világbajnok lesz a magyar 4-es, ezúttal is 500-on. Óriási teljesítmény, magyar első hely. Bejönnek a fehér oroszok a második helyre, és a lengyelek szokás szerint a harmadikak. A németeknek pedig majd számolgatniuk kell, hogy megvan-e a kvóta. Gyönyörű szép verseny volt, láthatjuk a lányokat is, hogy mennyire örülnek. Ahogy láthatták, a kajak 4-es magabiztos versenyzéssel védte meg világbajnoki címét, ráadásul folytatódott a sorozat 2009 óta, ugyanis egyetlen év kivételével mindig a magyar női 4-es a legjobb 500 méteren. A csapat legfiatalabb tagja, 19 éves Gazsó Alida Dóra most debütált a felnőttek között, alig akarta elhinni a gyorsan jött sikert. Fel tudtad már dolgozni ezt az egészet? Talán neked lett a legnehezebb. Hát még nem, de kezdem érezni ezt, hogy milyen érzés is nyerni hazai közönség előtt. És az a legjobb első aranyérmem így felnőttben. Fantasztikus hangulat volt egész héten Szegeden, magyar sikerekből pedig nem volt hiány. Magyarország összesen 13 érmet szerzett, amelyből 6 volt arany. Bitman Emil kollégánk még az 5000 métees döntők előtt idézte fel a legszebb szegedi pillanatokat. Magyarország egy újabb fantasztikus hangulatú kajakkenu világbajnokságot rendezett. Köszöntöm az emek kedves nézőit. Nehéz kiválasztani a legszebb pillanatokat az elmúlt napokból, mert volt bőven csúcspont magyar szempontból. Emlékezhetünk arra a pénteki sikerre, amikor a 16 eszendős kis Péter a parakenu szakákban egy fantasztikus világbajnoki címet szerzett. 16 évesen ejtett támolatba a világot, de ugyanazon a napon született még egy világbajnoki sikerünk, méghozzá a Medvész Kerika Hagybásréka kajakpáros 1000 méteren nyert. Aztán jött a szombat, ahol 2 egyes világbajnoki címnek körülhettünk. Csipes Tamara lett kajak 1-es 1000 méteren világbajnok, és itt ünnepelhette meg a 30. születésnapját, mert hogy ez volt az ajándék a magyar szurkolóknak és saját maga számára, hogy ismét világbajnok lett. Aztán szombaton láthattunk egy új magyar kajak királyt születni, hiszen a férfiak király számában kajak 1-es 1000 méteren Kopasz Bálint nyert 22 évesen egy elképesztő döntőben, egy elképesztő magabiztos siker a mindössze 22 eszendős fiataltól. Aztán a zárónapra is maradt egy fantasztikus magyar siker, a női kajak 4-es, amelyet éppen most ünnepel a magyar közönség, világbajnoki címet szerzett olimpiai számban 500 méteren. Gazsó Alida Dóra, Medvec Kerika, Csipes Tamara, valamint Bodonyi Dóra. Úgyhogy ők szerezték az újabb világbajnoki címünket. Magyarország tehát magasra tette a lécet, egy újabb világbajnoki címen és egy újabb tökéletes rendezéssel zártuk a szegedi kajakkenu VB-t. Délután pedig Bodonyi Dóra adta meg a tökéletes végszót a világbajnokságra, aki megnyerte tehát az 5000 méteres versenyt. A rajt után egy 8-10 fős élboly formálódott, amely a táv felére 5 fősre szűkült. A hajrában Bodonyival már csak a német és a fehér orosz versenyző tartotta a lépést. Bár ellenfelei próbálták támadni a szolnoki világbajnokot, de vezető pozícióját végig meg tudta tartani, így győzött Bodonyi, aki néhány órával korábban egyébként a 4-essel is aranyérmes lett, így a zárónap 2-szer is a dobogó legmagasabb fokára állhatott. Az immár 4-szeres világbajnok a közönségnek mondott köszönetet. Szeretem ezt a számot, de külön ugye már nem készülök rá. Szerintem az, hogy az első évben ugye 1000-re meg 5000-re készültem, és az még abból maradt. De ez most Szegeden milyen volt? Hú, nagyon jó volt. Fú, nem is tudom elmondani, lehet, hogy sír is fog mindjárt, de tényleg köszönöm a közönségnek, mert nagyon jó hangulat volt.
A zárónapon született még 3 ezüstérem és 2 bronzérem. Második lett a Ballavirág Takács Kincső kenupáros 200 és 500 méteren. Utóbbiban ráadásul 2 olimpiai kvótát is szereztek Magyarországnak. Másodikként haladt át a célvonalon Adolf Balázs C1 5000 méteren. Bronzérmes lett Kozák Danuta a kajak egyesek 500 méteres versenyében, illetve 200 méteren a Balaska Márki és Apagyi Levente kajakpáros is.